Szia, kedves Kata! Te lettél kisorsolva, kedvesem. És amit kértél, azaz egyet. És lágy beszéd, egy kis sztori. Szóval én úgy gondoltam, hogy mikor éppen úgy jött ki, hogy a rózsaszín került sorra a short videó között, akkor beszéljünk egy kicsit erről a színről. Már felvázoltam a short videóban, hogy a nő, aki szereti a rózsaszínt, egy ilyen nő lágy, de viszont naív is lehet, ugyanis a naivitás az abból ered, hogy igen, még szeret maradni, egy felnőtt nőről beszélünk, mint amilyen én is vagyok. Nos, miért sorolom én ide egy színhez a naivitást? Mert ilyen nő, aki él még a gyerekkorral, szeret olyan burokba maradni, mint ami kislánként volt. Ez megcsillanhat olyan helyzetekben, mikor döntéseket kell hozni, tegyük fel a partner életben, vagy a család közösségében. És általában ezek a nők, mi, akik élnek a rózsaszín burokban, szeretnek picit távolabb maradni a döntésektől. Szeretünk, de sajnos nem minden alkalommal sikerül ez, és mi azt nem szeressük, hogyha ránk van bízva a döntés. Úgy jó, mikor van valaki a környezetünkben, a családunkban, aki ezt elvégzi helyett. Továbbá szeretünk dédelgetve lenni. Szóval azok a férfiak, akik partnerüken észlelik, hogy szívesen hordja a rózsaszínt és cipő, táska, körömlak, szájfény, szájrúzs, esetleg hajszín, vagy a lakásban is dominál a rózsaszín. Ezek a partnerek, ne feledjék, hogy ezeknek a nőknek hiányzik a néha-néha simítás. Picike kis aprócskák, olyan dédelgető szavak, hogy babucim nekem, kis csillagó, kedvesem. Szeretik, hogy így olyan gyerek rangban néha-néha kellene.
ez a dédelgetés. Vannak nők, akik kifejezetten nem szeretik ezt, a majom szeretetet, de mi, a rózsaszín hölgyek, nekünk játszik ilyesmi. Kell azért néha, hogy megfogják a kezünket, éreztetik, hogy mi vagyunk a gyengébb nem, hogy nekünk szükségünk van az erősebb nemre, és ez jó, mert ez ilyen nőies. És akkor én is az életem során bizony sokszor éreztem ezt, hogy hiányzott a babuskatás, szinte úgy vívtam ki a partnereimből, hogy egy picit úgy megcsiklandozzon, vagy másképp nézen éppen most rám. Voltak olyan pillanatok, és ezt én úgy értem el, hogy butácskát játszottam éppen. Butácskát, hogy de most miért? És akkor direkt így kislányosan. De miért kell most úgy és ilyenek? Hogy elpigyeregtem magamat. Írtogáltam, ha valami, és jól esett. Az, mikor a partner észrevette, hogy akkor most szükség van egy kicsike kis dédelgetésre. A rózsaszínnel történt olyan is, hogy Ausztriában munkahelyen megszólítottak a kollégák, hogy már osztrákok voltak-e vagy más nemzedék, de nem szlovák és sem magyar. És azt mondták ilyen vicc formáján, hogy látszik, hogy te szlovák vagy, mert hordod a rózsaszínt. Én nekem akkor ez annyira fura volt, és akkor néztem szét, hogy igazán, tényleg vártuk a buszt, és én rajtam rózsaszín nadrág, fehér felsővel gondolom, így kombináltam, és senki mása nem volt rózsat, de még piros sem. Ups, mondom, tényleg. És akkor elkezdtem figyelni, főleg a metrón, vagy a metróállomáson, ahol már tényleg mindenféle ember megfordul, hogy ez igaz. Isten, nincs senki. Ha már volt rózsaszín, vagy ilyen pink-szerűség valakin, akkor már szlovákul, vagy magyarul beszélt. Ó, mondtam, nem is mondtak hülyeséget a kollégák. Szóval, hogy arról lehet észrevenni, hogy mi szeressük a picit kihívóbb színeket, de szerintem ezzel miért kell tényleg öltözködés után ítélni az embert, ezt nem értem, mert szerintem az, hogy ők így ezt megjegyezték, picit gúnyosan, igen, hogy mintha lenéző lenne az, hogy látod, csak te hordod a rózsaszínt,
senki más. És mi vagyunk most itt a valaki, és te nem vagy senki, ezért, vagyis már valami kevesebb vagy. Hát, először így reagáltam, aztán elgondolkodtam rajta, hogy hát mit nem vagyok erre büszke. Én büszke vagyok, hogy én Szlovákiában születtem, és hogy én magyarul is tudok. Miért is ne? Büszke voltam, aztán én váltottam, és már én attól fogva erőtetett rózsaszín, sőt a hajamat is átfestettem olyan barack színűre, hogy én különleges vagyok közöttük. Így kezdtem ezt felfogni. És ez nekem annyit adott a önbizalmamon, segített, mert ha összecsatoljuk a kettőt, hogy ez azok a kollégák, akik megszólítottak ezért, és ők még röhögtek is rajta, ha megnéztem a munkájukat, bizony, már amikor, mert hát munkahelyen voltunk, ott gyenge láncok voltak. Pontosan ezek. Ott már jól jött a segítségem, a tanács, hogy jobban dolgoztam, szóval, mint ők. Ezt vettem észre, hogy azok, akik ilyen butaságokkal, külső dolgokkal foglalkoznak, azok gyenge láncok, ott, ahol az fontos lenne egy kis aktivitást. Na és akkor ez is olyasmit okozott benne, mert tegyük, nekem mindig is tetszett már suliban olyan tanár, aki extravagánsan öltözködött, picit erősebben sminkelt, vagy szóval kitűnt a közösségből, abból a szokottból egy picit eltért. És nekem mindig is ezek tetszettek. Mindig. Hogy igen, érdemes ránézni, jót tesz a szemnek, mert szerintem olyan emberek, akik ilyesmit megszólnak, mikor valaki picit kitűnik a tömegből, ezek az emberek is nagyon szeretnék ezt, de viszont nem merik, mert besorakoztak egy bizonyos sor mögé, és ők ezt nem merik megtenni, és ezért szólítsák meg a másikat, mert bántani akarják. Mert szerintem olyan ember, aki, én aztán szétnéztem a kollégák között, hogy tegyük fel, voltak osztrákok, magába véve nem szeretik a színeset, nem hordják. Szóval fekete, fehér, barna, szürke, ezek az alapszínek vannak viselve, de ez az ő divatjuk, és ezt ő így akarja, az az illető. És azt vettem észre, hogy bizony voltak olyanok is, akik abszolút figyelembe se vették, mert egyszerűen ő azzal volt megelégedve, amit ő visel, és az intelligenciája már olyan fokon volt, hogy nem volt oka engem ezért megszólítani. Nem volt rá oka. Szóval én erre jöttem rá, hogy az, aki engem megszólított, oka van rá, és így találtam meg azt, hogy bizony, szívesen felvenni ő is ezt a rózsaszínt, és szívesen kitörne a szokottból, de nem mer.
és akkor könnyebb bántani a másikat, mert itt már van egy picike kis irigység, hogy én ezt nem tehetem meg, akkor te se tegyed. Szóval én aztán természetes volt nekem az, hogy rózsaszín, és amilyenre csak akartam, erősebb smink, és hogy én nem sikerült nekik engem megtörni, és nehogy még ő végettük vált, csak a saját ízlésemen, hát ezt nem érdemelték volna meg. Nem. Aztán már megszokottá vált az, hogy én Judit ő. Szóval, akinek tanácsot adhatok ebben kapcsolatosan, nyugodtan merjünk öltözködni és kiadni magunkból azt olyan stílust vívni, ami nekünk tetszik. Mert az embereknek erre is rájöttem, és ez igaz. Az embereknek nem lehet eleget tenni. Szóval, én tudom, hogy van a környezetünkben olyan is, aki jót akar. Persze, vannak olyanok is, hogy és ez fontos, ilyen ember, mert tegyük fel, nem csak megdicsérni, jó dolog az embertársunkat, hanem jó dolog az is, segítség, ha az illető megmondja, hogy figyelj, ez neked nem illik. És erre is volt példa. Én egy időben szőkítettem. Minél szőkébb, és én dolgoztam azon, hogy nekem a platina szőke legyen a hajam, és dicsértek a kollégák, ismerősek, családtagok főleg. Dicsértek, hogy jaj, de jól áll neked ez a szőke, és minden, hogy szuper. Még akkor is, ha ilyen padlósárgára sikerült, és már én is láttam, hogy nem, ez már nem az a tökéletes, de ki kellett várni a 3 hetet, hogy megint tehetek rá festéket. Legrosszabb időszak az. És mikor már ez is dicsérve volt, ups, akkor jöttem rá, hogy ki őszinte, ki nem. És akkor jött egy illető kolléga, aki figyelj már, ez a hajszín, annyira más vagy, annyira nem neked való, miért nem pested be sötét színre, mert nekem nem hófehér, én se kreol, nem tudom, milyen kevert bőrszínem van, barna szem, és a szőke olyan, és elmondta az illető, hogy milyen benyomás. Én erre voltam kíváncsi, hogy mire alapozza ezt, hogy ez nekem nem érzik. Ilyen könnyű nő kinézeted van, azt mondja, hogy azzal a szőkével, és még főleg, hogy nem is fodrászatban csinálták. Úgyhogy én akkor erre a padlósárgára azt hiszem, hogy vagy barnát, vagy extrémesen feketét vittem, azt gondolom igen, sötétre. És másnap így jöttem munkába, úgyhogy én tényleg csináltam a extrém dolgokat, és akkor az illető azt mondta, hogy jobb, azt mondja, jobb idősebbnek nézel ki a feketével, de korrekt. De most ez is, ezek a vélemények,
ez is olyan dolog, és ezt már pedig az interneten is megtaláltam, hogy az ember a véleményét, a stílusát, ebben benne van a múlt. Milyen családból származik, vallásos család-e, milyen a szülő példa, a példakép ilyen dolgokban, miért tetszett neki éppen ez a korrekt, ez a szolidabb kinézet, miért jött be jobban. És akkor persze, lehet, hogy a szülő, az anya ilyen egyszerűbb viselet volt otthon, és ezt látta, és mivel szeretettel van összecsatolva, akkor persze. Aztán ő hogy öltözködött, milyen volt a gyerekszobája, milyen volt a lakás, milyen környezetben nevelkedett. És így. És ezt hozzuk magunkkal a múltból, a gyerekkorból, ezt a kialakul nekünk egy ránézet ezekre a dolgokra, hogy mi megfelelő nekem, és mi nem, mi visszataszító. És pontosan a visszataszításnál, hogy most ő neki ez a szőke ilyen rossz benyomást keltett, lehet egy tanár, tegyük fel, aki körülbelül úgy nézhetett ki, mint én, és ez a tanár mondjuk nagyon szigorú volt vele, vagy esetleg bántotta, és ez van a kis agyban lefixálva. Ő már elfelejtette ezt a tanárt, tegyük fel, mondom, de a hátsó kis agy még emlékszik rá, és bizony ellenszenvet kelt benne. Az a kinézet, ami valójában, hát nem én voltam az, de mondjuk én ráhallgattam. Szóval a vélemények is nagyon soktól függ. Lehet valakinek véleménye, de mindig vegyük rezervával pontosan ezért, mert az illető úgy nevelkedett, ezt hozta magával. Én mást hozok magammal, te mást hozol a múltadból, és benned ez másképpen alakult ki, mint én benne. Szóval ez jó lenne, hogyha ezt az emberek már tudomást vennének erről, hogy aha, akkor én nekem most ez azért nem tetszik, mert én ezt lehet a múltból hozom. Persze. Szóval én aztán feketére festettem a hajamat. De aztán volt megint rövid, aztán megint hosszú. Szóval én nagyon sokat változtattam a külsőben, és most már úgy vagyok vele, hogy természetesen a te véleményetek lényeg, mert összecsatol minket, mert nektek gyártom a tartalmat, és szeretnék úgy kinézni, ahogy ez nektek szimpatikus. Nem lehet itt sem mindenkinek eleget tenni, de ilyen közös harmóniát kialakítani. De az életben meghallgatom a véleményt, és mindig rákérdezek, és ezt miért gondolod így, vagy hogyan, miért nem tetszik ez neked így, meg is így. Hogy nem engedem, hogy valaki véleményt mond rólam az életben, és ez annyi. Nem. Ezt neki el kell magyarázni, hozzá kell fűzni valamit, hogy miért okot kell fűzni hozzá, hogy
ez nekem nem elégszek meg azzal, hogy nem tudom, de egyszerűen ez nekem nem passzol így rajtad. Ilyenekkel nem foglalkozok. Még ha a fiam is. Nem kell annyira nagyon mélyen másnak a véleményére adni, mert tényleg nem tudom, említettem-e már. Egy időben már meg volt mind a két fiam, 24 éves vagy 20, így valahogy voltam, 24, és elkezdtem fogyózni. Bizony lefogytam, 54 kilóra fogytam le. Hát a magasságomhoz tényleg karcsú voltam. Így gyorsan sikerült, mert munka után még tornázta. És odafigyeltem a kasztalódásra is. Hát, drágái, én egyetlen egy dicséretet nem kaptam. Én annyira csalódtam akkor, hogy micsoda, mert addig csúfoltak. Jön a dagadt, meg ilyesmi a bufi. És Petelkom hány azt mondja, hát persze, egy nőnél meglátszik a szeme alatt, a cicikék is lejjebb mennek, ugye? És megszűrt. Lehet, hogy azért is, hogy gyorsan fogytam le. Egy-két hónapon belül lement 10-15 kiló. De beteg vagy. Mi bajod van, úristen? Annyira le vagy fogyva. Nem vagy beteg. Mert már nem tudom, milyen diagnózisokat találgattak neki. Nekem ez akkor annyira, mert én a fogyást, a környezet véget, hogy ne csúfoljanak már annyit. Ó, de nem érte meg. Abszolút nem érte meg. Na hát, mondom, én még egyszer a társaság az emberiségnek a véleményére soha többé nem adok. Ha valaki kicsúfol, hogy kövér, bizony az vagyok. Na és aztán? Vagy ha éppen le akarok fogyni, akkor azt magamért teszem. És kész. Kedveseim, nekem nem akarok nagyon elhúzni ezt a videót, de mert még bele akarom vegyíteni a sorsolást is, kincsei. Kata drágám, remélem, hogy hallatszott az ecset hangja itt ott. Bepúderoztam itt ezt a popfiltert, mert most a fülhallgatókat nem használok. Új tag érkezett, és ennek az új tagnak most betesszük a látikóba a nevét. Mielőtt elkezdünk sorsolni, szóval akik újak csatlakoznak, ugyanúgy bekerülnek a következő sorsolásnál a látikóba, hogy igazságos legyen a dolog. Nézzük a sorsolást. Szóval az új tagunk Nora Kerula, kedvesem, üdvözöllek kis csapatunkban. Ide felírom a nevedet, Nora Kerula. Most nem tudom, hogy magyar vagy-e, kincsem. Nagyon szép neved van. És Nora Kerula is bekerül. Hát ezt nem lássátok. Bekerül a látikó.
de mondom, de rövidke. Tudom, hogy ez Nami. Fordítva lássátok. Kedves Nami, írd meg, drágám, hogy neked milyen videótípust készíthetek. És akkor betesszük a patyukába. Hol van a patyú? Megvan a patyú. Nami. Szerintem mindenki sorra fog jönni. Mindenki kicsit. Szóval, drágáim, köszönöm szépen a figyelmeteket. Így.